Hello, bello mindenkinek! Csak egy gyors köszöntő üzenetet szerettem volna küldeni. Először is el kell mondanom, hogy ez az 5. vagy a 6. videó, aminek neki kezdek, egyszerűen nem tudom összefoglalni, amit mondani akarok. Mindig oldalra nézek, meg gondolkodom. Nagyon sok időbe telik, amíg kinyögöm, hogy mit szeretnék mondani, szóval még nem vagyok benne profi, ezért bocsánat is. Azért gondoltam, hogy létrehozom ezt a csatornát, mert nagyon sokszor, ugye van egy blogom, és nagyon sokszor, mikor írok, néha úgy érzem, hogy nem úgy jön át, ahogy szeretném, vagy sokkal egyszerűbb lenne, hogyha csak kamerát fognék és elmondanám. Amit fontos tudni, hogy 8. hónapja vagyok itt Hollandiában, Apeldoornban, és 3 kicsi kölökre vigyázok, egy lányra és 2 fiúra. Joris 6 éves, Sophie most lesz augusztusban 5, és Thomas most lett 3 éves márciusban. Azért gondoltam, hogy még pluszban létrehozom ezt külsősöknek is, akik nem a blogom kapcsán vannak itt, mert néhány tapasztalatot jó megosztani, és nem angolul kell nézni, vagy németül, vagy tudom is én másmilyen nyelveken, hanem magyarul ugyanúgy is meg is értjük, mert mint olyan nyelven nézni a videót, amilyen nyelven beszélünk magyarul, és én ilyet nem találtam természetesen itt a YouTube-on, szóval ezért gondoltam, hogy elkezdek egyet. Nem leszek divatblogger, nem fogok sminkes videókat küldögetni, mondjuk ezt meg is gondolom, nem tudom. A másik dolog, aki nincsen tisztában vele, nem nyomorékszemű vagyok, nincsen semmi egészségügyi problémám, csak 2 napja semmiből kipattant a kötőhártyagyulladás a szememben, ezért ilyen csúnya, nem tudom, hogy látszik-e. Igen, furcsa hangokat ad ki a kamerám, és nem tudom, hogy mitől. Lehet, hogy fókuszál. Szóval, ilyen a szemem, nagyon várom már, hogy hazaérjek. Ami elég zűrös lesz, mert ma este, ugye már hajnal 1 óra fele vagyunk, ma este fogok 9 óra 27-kor elmenni vonattal Eindhovenbe, és egyszer át kell szállnom, amit nagyon remélem, hogy nem fogok eltéveszteni, mert nem lenne jó. Aztán körülbelül fél 12 fele odaérek este, el kell csípnem egy buszt, ami egyenesen kivisz a reptérre, és mint utólag kiderült, 3:11-kor bezárják a repteret, és este, nem másnap reggel 6-kor fogják kinyitni, ami azt jelenti, hogy éjfélre fogok odaérni, 6 óra hosszát az utcán kell töltenem. Életemben először, még soha nem csináltam ilyet, és hogyha tudom, hogy belezárva a reptér, akkor biztos, hogy nem oda fogom a jegyemet megvenni, hanem Amsterdamba természetesen. Szóval eléggé vicces éjszakának fogok ez elébe nézni, de 6 óra hosszán lesz videót csinálni a sötétben, szóval élvezni fogjátok, de biztos, hogy mindenképpen csinálni fogok, így legalább össze tudom gyűjteni a gondolataimat is. Ja, igen. Nagyon cikinek tartom a szemem, tudom, hogy nem is tudom, életemben először van ilyenem, szóval a szemem a mindenem is most csúnya, úgyhogy megvettem a legnagyobb szemüveget, amit találtam, és remélem, hogy ez kellőképpen el fogja takarni, és gondoltam, hogy a repülőn is így fogok ülni, bár ebbe mentem el vásárolni, és eléggé rosszul éreztem magamat, hogy nem tudtam normálisan az emberek szemében nézni, lehet inkább jobb, mint hogyha megnéznének. Szóval, ez egy köszöntő videó, hogy tudjátok, hogy vagyok, és hogy küldeni fogom őket, nem csak viccből csináltam, és remélem, hogy izgalmas dolgokat is fogok közölni, és nem csak számomra lesz izgalmas. Úgyhogy ez csak egy ilyen rövid volt. Előre szólok, hogy nagyon szeretek beszélni, csak úgy jönnek ki a szavak a számból, persze értelmük is van, nem csak úgy bele a világba, és nagyon remélem, hogy igen, tetszeni fog mindenkinek, és várom a visszajelzéseket.
Jó éjszakát mindenkinek, sziasztok!